Hanna és Léna, a csodakristály. Egy napsütéses reggelen Hanna és Léna anyukájuk kérésére elindultak a kisboltba tojásért. Vidáman lépkedtek az utcán, a kosárka a kezükben ringatózott, miközben beszélgettek arról, milyen süteményt fog majd anya sütni a tojásokból. Ahogy a bolt felé kanyarodtak, egyszer csak furcsa fény villant meg előttük, mintha a járda közepén apró szivárványtáncot járna a napfény. Hanna kíváncsian előrelépett, Léna pedig szorosan követte. Egy pillanat alatt elszédültek, és úgy érezték, mintha lefelé zuhannának egy puha fénylő alagútba. Amikor kinyitották a szemüket, egy csodálatos világban találták magukat. A fű aranyszínben ragyogott, a virágok lejt dallamokat dúdoltak, a fák levelei pedig szivárványszínben csillogtak. A levegőben apró szikrázó fények táncoltak, mintha csillagok hullottak volna le az égből. Hol vagyunk? kérdezte Léna ámulva. Nem tudom, de gyönyörű, suttogta Hanna, miközben körbenézett. Észrevették, hogy minden olyan nyugodt. Az órájuk is megállt, és a nap fényesen mozdult az égen. Mintha itt nem létezne az idő. A lányok lassan sétálni kezdtek, és minden lépésnél valami új csodát fedeztek fel. Csillogó tó, amelyben tündérhalak úszkáltak. Fák között megbújó apró házikók, és barátságos lények, akik mosolyogva integetnek nekik. Hanna és Léna kéz a kézben indultak el, az aranyfővel borított réten. A lábuk alatt csillámok szóródtak szét, mintha a föld maga ünnepelné, hogy megérkeztek. Egy fénylő ösvény vezette őket egy erdő felé, ahol a fák lombjai úgy ragyogtak, mintha millió csillag világítana bennük. Ez olyan, mint egy igazi tündérmese, suttogta Léna csillogó szemekkel. Igen, de miért kerültünk ide? Gondolkodott hangosan Hanna. Ahogy beléptek az erdőbe, halk dallamos csilingelést hallottak. A hang irányába fordulva apró szárnyas lényeket pillantottak meg. Üdvözlünk benneteket, szólt az egyik. Mi vagyunk az időtlen erdő őrzői. Hanna és Léna egymásra néztek, és izgatottan hallgatták. Ti különleges vendégek vagytok, mert csak azok juthatnak ide, akiknek szívében bátorság és szeretet lakik, folytatta a kislény. De vigyázzatok, az erdő mélyén őrzünk egy titkot, amit csak a legméltóbbak láthatnak. Mi az a titok? kérdezte Léna kíváncsian. Egy kristály, amely az időt irányítja, és ha valaki rossz szándékkal érinti meg, azt örökre bezárja ebbe a világba, de aki jó szívvel közelít hozzá, ajándékot kap. A lányok szíve hevesebben vert, tudták, hogy ez az ő nagy próbatételük lehet. Elindulunk és megkeressük a kristályt, jelentette ki Hanna határozottan. A tündérek szórtak rájuk némi csillagport, amely fénylőn ragyogott a ruhájukon. Ez volt az út mutatójuk. Mindig a csillagpor fénye mutatta majd, merre kell haladniuk. Hanna és Léna követték a csillagport, amely ragyogó örvényként vezette őket egyre mélyebben az erdőbe. A fák egyre magasabbak lettek, a fények pedig halványodtak, míg végül egy tisztásra értek. A tisztás közepén állt egy kőkapu, amelyen ősjelek világítottak halványon. Amint a lányok közelebb léptek, a kapu megnyílt, és egy mély, barlangszerű folyosó tárult fel előttük. Szerinted bemenjünk? kérdezte Léna bizonytalankodva. Nincs más út a kristályhoz, felelte Hanna, és szorosan megfogta testvére kezét. Együtt bármit megoldunk. Ahogy beléptek a barlangba, a kapu mögöttük lassan becsukódott. A sötétben hirtelen felgyulladtak a falakon lévő szimbólumok, és egy mély hang zengte. A bátorság próbája előtt álltok, csak aki szívből hisz a másikban, az juthat tovább. Ekkor a lányok előtt 3 ösvény nyílt meg. Mindegyik más irányban vezetett. Hanna a baloldali, Léna pedig a jobboldali út felé húzódott ösztönösen. A középső út azonban sötét és fenyegető volt, mintha csak szakadék tátongana rajta. Választanunk kell, mondta Hanna.
De ha eltévedünk, a hang azt mondta, csak akkor jutunk tovább, ha hiszünk egymásba, emlékeztette Léna. Ekkor furcsa dolog történt. A lányokat láthatatlan erő választotta szét, és mindketten más-más ösvényen találták magukat. Egyedül kellett tovább menniük. Hanna előtt hatalmas árnyék állt el az utat, amely félelmetes alakot öltött, mintha félelmei keltek volna életre. Léna pedig egy tükrökkel teli folyosóra ért, ahol minden tükörben más-más változatát látta magának. Félős, sírós, dühös, bátor, minden kettőjüknek saját félelmeivel kellett szembenéznie. Hanna szívből kiáltotta. Nem félek, mert tudom, hogy Léna velem van. Ebben a pillanatban az árnyék szétfoszlott, mint a füst. Léna pedig a tükrök közül a bátor változatát választotta, és mosolyogva lépett át rajta. Mire az összes tükör darabokra hullott, fény szóródott szét, és az út kitisztult előtte. A két ösvény végül ugyanarra a terembe vezetett, ahol Hanna és Léna is ismét egymás mellett álltak. A kőfalon újra felizzadtak a szimbólumok. Megmutattátok a bátorságot és a hitet egymásban. Méltók vagytok a kristálytitkához. A fal lassan szétnyílt, és feltárult előttük egy új út, amely a titokzatos kristály felé vezetett. A kőfal mögött egy fénylő folyosó nyílt, amelynek végén ragyogás látszott. Hanna és Léna szívükben izgalommal és egy kicsi félelemmel így sétáltak előre. A levegő egyre melegebb lett, és mint a halk zene csendült volna fel a távolból. Ahogy a lányok kiléptek a folyosóból, egy gyönyörű kör alakú terembe értek. A mennyezetről csillagok ragyogtak, mégis mintha nappali fény öntötte volna el a helyet. A terem közepén egy emelvény állt, rajta pedig ott ragyogott a kristály. A kristály olyan volt, mint egy hatalmas gyémánt, de benne apró fénycsikok futottak, mintha az idő maga keringene a belsejében. Néha egy óramutatói tűntek fel benne, máskor szivárványkét hullámzott át rajta a fény. Ez lenne az, suttogta Léna ámulva. Az idő kristálya, bólintott Hanna. De vajon mit kell tennünk? Amint közelebb léptek, a kristály lassan felemelkedett a levegőbe, és mély, dallamos hangon szólalt meg. Két szív érkezett, melyet összeköt a szeretet. Ti vagytok a kiválasztottak, akik dönthetnek az idő ajándékáról. Hanna és Léna döbbenten hallgatták, a kristály folytatta. Aki megérint engem, különleges erőt kap. Képes lesz rövid időre megállítani, vagy felgyorsítani az időt. Vigyázat, csak akkor működik, ha önzetlenül használjátok. A lányok egymásra néztek. Hanna mosolyogva nyújtotta ki a kezét, Léna pedig mellé tette a sajátját. Együtt érintették meg a kristályt. Abban a pillanatban fényhullám söpört végig rajtuk. Melegség és béke áradt szét bennük. Érezték, hogy valami különleges erő költözött beléjük, de ugyanakkor megértették a felelősséget is, ami ezzel jár. A kristály azonban lassan visszasüllyedt az emelvényre, és újra csend lett. A falon azonban kinyílt egy kapu, amely a külvilág felé vezetett. Talán most visszatérhetünk, mondta Hanna. Igen, de most már mások vagyunk, felelte Léna, és szorosan megolálte testvérét. Miután Hanna és Léna kiléptek a különleges világból, hirtelen újra a kisbolt előtt találták magukat, mintha soha nem is jártak volna máshol. A kosárban ott pihentek a tojások, a nap ugyanott állt az égen, és minden teljesen hétköznapinak tűnt. Mintha tényleg csak egy pillanat lett volna. Pedig életük legnagyobb kalandját élték át. Hazafele csendesen lépkedtek, de tudták, hogy egy titkot hordoznak, amit senki más nem ismer. Otthon anya örömmel fogadta őket. Nagyon ügyesek vagytok, köszönöm a tojást. És már törte is fel őket, hogy elkészítse a vacsorát. Az asztalnál együtt ült a család. Illatozott a frissen sült omlett, mellette ropogós kenyér és meleg tea.
Hanna és Léna jó étvággyal falatoztak, miközben boldogan hallgatták, ahogy a szüleik beszélgetnek a nap eseményeiről. Vacsora után fogat mostak, pizsamát húztak, és bebújtak az ágyukba. A szoba félhomályában Hanna halkan megszólalt. Léna, megígérjük, hogy senkinek nem mondjuk el, mi történt? Megígérjük, bólintotta Léna, és oda bújt a nővéréhez. Ez a mi titkunk. A holdfény a lágyan bevilágította a szobát. A két kislány békésen elaludt, miközben álmukban újra átélték a csodát. És bár kívülről csak egy átlagos napnak tűnt, Hanna és Léna tudták, hogy ők ketten valami egészen különlegeset éltek át, egy kalandot, amit örökre a szívükben őriznek.